And I can't wait so we can break apart the hit me if I seem a little unimpressed with this. An antisocial pessimist, but usually I don't mess. Na, sziasztok, én The Pro Sky Gamer vagyok, és a mai videóban pedig Mester MC Skype-építeni fogunk. És úgy gondoltam, hogy így belevágok a videózásba, vagy belefogok a videózásba. Nagyon-nagyon-nagyon régen videóztam, még körülbelül 1 éve, 2. De hát akkor most újra belevágok. Igazából az a baj, hogy most nincsen mentő, mármint hogy így elfogyott. És hát Kiskarira most csináltam egy fullos íjat, akkor még volt mentőm egy kb. Fél órával ezelőtt, egy hiszem 4 darab, 3-4 darab, nem tudom mennyi. Mondtam, hogy akkor hát akkor kiviszem. Ki is vittem, vettem is fel egy videót, de természetesen, hogy mindig lelöknek a gyerekek. Úgyhogy ez így nagyon jó, plusz csináltam egy él 5x3-as boltát, meg egy, azt nem tudom, hogy mondtam el már, hogy egy fullos fakardot is készítettem. Igazából most ennyi a chestem, meg még van 25 giant Kiskarin, meg ugye egy fullosi, meg egy protnéd. Nem sok, tudom, mert van akinek sokkal több cucca van, én ismerek olyat, akinek van egy 2 Kiskarinyi giantja, tehát 2 Kiskarin chestnyi giantja, illetve van neki 3 chestnyi OP-ja. Szóval ez nem sok, ez még nem is sok annyira. Nem kevés, de nem sok. Szóval igen, mondták, hogy ez nem sok. Legalábbis azt mondták nekem. De én ezzel így el vagyok, meg minden, csak az a baj, ugye így mentő nélkül nagyon nem merek ki semmi. Régen így igen, de most már van ez a mentőrüd, mármint hogy benne van az ember fejében, hogy ha a mentőrüdam lett volna, akkor nem vesztem el, és van egy ilyen lehetőség, hogy nem veszed el a cuccaid, akkor nyilvánvalóan azt akarod kihasználni. Hát igen. Igazából most még szeretnék venni OP-t. Szerintem fogok is majd videó után, vagy esetleg, hogyha sokat farmoltam már. Gyerek. Érek. Szóval igen. Egy videó után szerintem fogok is venni OP-t. Na, de most igazából foglalkozunk a farmolással, meg hát így a videózással, hogy valójában miért is kezdtem el. Hát így nagyon kedvet kaptam, meg láttam, hogy igazából erre a sorozatra és erre a fajta témára nagyon-nagyon sokan hogy mondjam, tehát hogy nagyon-nagyon sokan ihletet kapnak így a videózásra, de velem is ez történt, és ezért csinálok innen videót, meg így az egész Skype-épít, meg a Mester MC-t. Ups, ejted. Szóval igen. Azért vannak gyerkőcök, akikért elég sok manit kapunk. Na ez volt az előbb, aki kétszer is elökött Tassival. Hát vagy úgy, hogy a map szélén állok, ölöm a gyerekeket, és aztán lelök íjjal. Mondjuk az érthető hülyeség volt a map szélére állni. Viszont volt egy olyan haverom, aki így kiállt a jumpra, és ott tölte a gyerekeket, ez még Restonkrafton volt. Tehát Jézus Mária, mi a szar, nem, úristen. Ott állt, értitek, így. De nem így, hanem mondjuk így. Így és így tölte a gyerekeket, és akkor lelökték, és akkor sírtak. Hát ez még régen volt, akkor még nem is volt mentőrúd. Szóval akkor nem mondhatta, hogy ha mentőrúdam lett volna. Igen. Nagyon kevesen vagyunk fel, most azt nézem. És már 4 perccel megy a videó, azért ez elég durva. Kéne valami nagyobb fight, mert ez így nem lesz izgalmas, de basszus, legalább lelöktem volna. Mert utána valaki befut, az az egyetlen, amit én nem tudok elviselni. Basszus, mindig ez a szarfos így. Remélem itt kapok egy fightot, bár itt elég lagger az egész cucc. Úgyhogy ja, de azért megpróbáltam vele. Mit akarsz te?
tehát úgy szeretem így próbálkozni. Ez egyébként mindenkinek lagger, szóval így van, sziasztok! Hát nem az, amire vágytam, de nem is a legrosszabb, úgyhogy örüljünk neki. Legalább, hogy volt, hogy fájt, igazából. Egyébként azokat úgy szeretem, akik tehát azokat a playereket, akik erre írják, hogy ennyi, vagy ilyesmi, ennyi és hasonló. Hasonló dolgok. Bedobtam a cím. Jaj, de hülye vagyok. Na jól van. Szerintem ez a videó annyi lett volna. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel. És hát igazából most így lehet, hogy sokan jönnek majd negatív kommentelők, mármint hogy így értitek, de nem vagyok benne biztos. Szóval szerintem ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, mindenképpen nyomjatok egy lájkot. Ha szeretnétek, osszátok meg, és hogyha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel. Én a Pro Gamer voltam. Sziasztok!